A Tiszavasvári úti csarnokban teltház előtt fogadták a Debrecent, a két új játékost, a visszatérő litván Pipiraszt és az előző héten igazolt amerikai Kobszot felvonultató Cápák. Jól kezdték a meccset a hazaiak, de a hetedik percben utolérte ellenfelét a Deac, sőt a negyed végén már 13 ponttal vezetett a Debrecen. A második 10 percben tovább növelték előnyüket a vendégek, a nagyszünetre 31-55-ös állásnál vonultak le a csapatok. Ezzel gyakorlatilag el is dőlt a mérkőzés. A harmadik negyedben ugyan volt egy jó periódusa a Nyíregyházának, de nem tudott közelebb kerülni ellenfeléhez, így továbbra is várnia kell első hazai győzelmére Darko Radulovic csapatának. One game repeats after the Sopron. Megismételtük a Sopron elleni teljesítményünket. Hiába készültünk arra, hogy mindenen javítunk, főleg a védekezésen, mindenben kudarcot vallottunk. Szomorú vagyok. Nagy energiával jött ide a Debrecen, mindenben jobb is volt, mint mi. Amíg úgy játszunk, mintha lányok lennénk, nem lesz esélyünk meccset nyerni. A mérkőzésen 10 pontot szerző Kass Balázs szerint is a védekezésükön kell javítani ahhoz, hogy mérkőzéseket tudjanak nyerni. Sajnos az első fél időben már úgymond eldőlt. Úgy gondolom, hogy amit megbeszéltünk védekezésbe, illetve sajnos támadásban is csak helyjel közel sikerült végrehajtani. Illetve egy ideig szerintem jól koncentráltunk védekezésben és támadásban is, de főleg szerintem a védekezésünkön kell javítani, hiszen nem is tudom, 25 vagy 7 pontot kaptunk az első negyedben, az nagyon sok. Igaz, meg szerintem talán a harmadik negyed lett egyenlő, de az is 25-25, szóval nem lehet ennyi pontot engedni negyedenként a csapatnak. A vendégek edzője annak örült, hogy valamennyi játékosa kivette részét a győzelem kiharcolásából. Boldog vagyok, hogy sokan elkísértek bennünket, és persze amiatt is, hogy a csapat jó munkát végzett. Igaz, hogy az elején akadt egy kis bizonytalanságunk, de aztán elkaptuk a ritmust, ez volt a kulcs. Igazi csapatmunkával arattunk győzelmet. A nyíregyházi nevelési Poyák László 3 triplával járult hozzá csapat a győzelméhez. Kellően agresszívan jöttünk ki a pályára, tudtuk, hogy a Nyíregyháza 2-3 játékosra építi fel a játékát, őket próbáltuk hatástalanítani és minél kevesebb ponton tartani, illetve minél kevesebb, azt szerettük volna elérni, minél kevesebb labda jusson el hozzájuk. A hibáikat nagyon jól megbüntettük egy-egy gyorsindítással, szerencsére a dobóformánk is nagyon jó százalékkal sikerült a mai nap, és hát könnyű előnyre tudtunk szert tenni, amit aztán végig meg tudtunk tartani. A mai játékunkkal elégedett vagyok, a harmadik negyedben volt egyedül egy kisebb periódusunk, ami nem úgy sikerült, ahogy szerettük volna, de tudjuk, hogy 40 percig nem mindig tartható egy jó forma egy mérkőzésem. Igazából szerintem majdnem minden mutatóba sikerült ma felülmúlnunk az ellenfelünket, úgyhogy elégedett vagyok a csapattal, gratulálok a csapatomnak, és köszönöm a szurkolóknak, akik kilátogattak és búzítottak minket. A forduló további eredményei a következők: Oroszlány Albafehérvár 66-83, Zalaegerszeg Körment 109-77, Budapesti Honvéd atomerőműese 73-69, Kaposvár Szombathely 61-86, Sopron Szolnok 76-78 és Kecskemét Szeged 86-92. A tabella élén a Szombathely áll 14 győzelemmel és egy vereséggel, megelőzve a 13-2-es mutatóval rendelkező Szolnokot. Az egy győzelemmel és 13 vereséggel sereghajtó Nyíregyháza pénteken Szolnokon lép pályára.